Többen is, akár ide vagy oda, 7-5-ös eredményt jósoltak a sakkcsapatbajnokság utolsó fordulójában a második hely szempontjából fontos Paksi Ase Nagykanizsa mérkőzésen. A hazai favorit komoly külföldi nagymestereket is bevető sokszoros bajnok kanizsaiak már bajnokként érkeztek, így nem okozott gondot, hogy a beutazási problémák miatt mellőzniük kellett neves külföldi sakkozóikat, mert a végeredmény már számukra nem igazán osztott szorzat. A Paksnak az ezüst a bajnoki második hely megszerzését mindenképpen legalább döntetlenre lett volna szüksége. Ebben segíthettek volna a külföldi, a szerb-román játékosai, de ezúttal nem tudtak rendelkezésére állni Gosztola Istvánnak, az Ase csapatvezetőjének. Így is sokáig élt a döntetlen, hova tovább a győzelem reménye az Ase sakkozói számára. Ám az utolsó partikban kanizsai sikerek születtek, így bejött a prognosztizált 7-5, de a kanizsa javára. A gyors összevetésben kiderült, az Asének ugyanannyi pontja van, mint nagy riválisának, a Szombathelynek, s a játszmarány is nagyon hasonló számokat mutatott, ám nüansznyival a Szombathelyek mutatója volt jobb, így a Paksi Ese a harmadik helyen zárta a sakk OB1-ben, így az Ase a harmadik helyen zárta a sakk OB1-ben a 2020-21-es idényt. A szakosztályvezető értékesnek tartja ezt a bronzot, talán értékesebbre, mint a korábbiakat, mert úgy értékel, hogy közben saját nevelésű ifi játékosoknak is bizonyítási lehetőséget adtak az OB1-ben. Ez a vírus azért sok mindenre megtanított bennünket, tehát ugye mi általában 2-3 külföldi játékost játszattunk, éppen azért, hogy érdekesebb legyen, nyilvánvalóan erősítették is a csapatokat, mert ugye játszottunk NB1-be, NB2-be, viszont nagyon fontos az ifjúsági játékosoknak a erősítése, és tervezünk természetesen akár az NB1-be, akár a másik utánpótlás csapatunkba is erősítést. A csapat egyik meghatározó játékosa az olimpiai és világbajnoki csapattag Berkes Ferenc nagymester, aki a hazai ranglista harmadik helyzetje. Roppant zavarja a versenyhiányos elmúlt majd fél év, de reméli, beindul előbb-utóbb egyéni versenyekkel a hazai és nemzetközi sakkélet. Nagyon sok meghívása van, illetve lenne. Nehéz sakkozóknak ebben az időszakban, de mindenkinek nehéz, és nem gondolom, hogy reménytelen a helyzet. Nekem a rutinommal, a profizmusommal már otthon a felkészülés elég jól megy. Az életkörülményeimet átalakítottam kellően ehhez a koronavírus járványos problémához. Ami nagyon nehéz, az ambíció fenntartása ilyen kevés verseny mellett. A hazai topversenyző, noha vannak, lennének igen komoly ajánlatai is máshonnan, ragaszkodik, kötődik az Aséhez. Ez a fő profilom, ebből élek, ezzel foglalkozok. Amúgy feleségem, 2 gyerekem van, és elég sok elfoglaltságot is adnak. Pakstól megkapok minden támogatást, eligazolási célom nincsen. Edzőpartner váltásokon túl vagyok az elmúlt években. Tehát a fő elemzőtársam Lupulescu Konstantin Romániából, nagyon jó barátom, és van 1-2 aktuális partner, akikkel megfelelő témákra edzőmeccseket játszunk, jegyzeteket cserélünk, összevetünk gondolatokat, hogy megfelelő versenyekre kijussak, ez azt kell, megrendezzék. Tehát most hiába volt például a bajcsapatok Európa kupájára fix szerződésem, hiába voltam meghívva a válogatott versenyekre mindenhova. Ha nincsen, akkor az nem tőlem függ, az nem tudok erre válaszolni. Mint ahogy arra sem lehet ebben a mai bizonytalanságban válaszolni, hogy a sakkolimpiát, amit elhalasztottak, mikor is rendezik majd meg. Arra azért komoly esély van, hogy az egyéni versenyek hazai és nemzetközi szinten is előbb-utóbb beindulnak. A magyar OB1-es bajnokság indítását jövő év februárjára tervezi a Magyar Sakkszövetség.